Üdvözlök mindenkit, ez itt a Pokémon Fire Red végigjátszásának a 20. része. Legutóbbi alkalommal elvégeztem minden utolsó lépést, hogy végre megkezdődhessen a postgame. És ebben az epizódban meg is fog kezdődni. Viszont előtte még két érdekesség van, amit szeretnék megmutatni. Úgyhogy azt tegyük is meg. Egyik az, amit az előző részben említettem. Ez egy kisebb glitch igazából. Itt egyébként átrendeztem a PC-t, hogy szép rendezett legyen. Tehát, hogy mindent megtaláljak, amire éppen szükségem van. Kelleni fog ehhez a glitchhez, hogy ezt be tudja mutatni, kell egy olyan Pokémon, aki innen származik Celadon Cityből. Például ez a Flareon. Erre a célra tökéletesen megfelel. Rakjuk be átmenetileg a csapatunkban. És ugye, ha megnézzük itt a menüben ezt a jó kis Flareont, akkor természetesen helyesen azt mutatja, hogy Celadon Cityből származik. És hogyha bárhol megnézed, akkor ezt fogja mutatni. Kivéve, ha bejössz ide a bevásárlóközpontba, itt megnézed, akkor itt azt mutatja, hogy a bevásárlóközpontban találkoztál vele először, ami természetesen nem helyes. Tehát ez egy elég érdekes glitch. Nem tudom, hogy mi okozhatja ezt. Nem, ezt egy videóban láttam. Ha valakinek van bármi elképzelése, hogy mitől fordulhat elő ez a glitch, akkor dobjon egy kommentet. De nem hiszem, hogy ez egy annyira nagyon egyértelmű dolog lenne. Lehet, hogy mégis igazából nem értek a programozáshoz. Másik érdekesség pedig Saffron Cityben van. Egy olyan épületben, ahol már jártunk egyszer. Viszont most teljesen megváltozott. Itt a Pokémon Trainer Fan Club. Itt már ugye jártunk egyszer. Viszont, hogyha eljössz ide, miután bajnokká válsz, akkor köszönt minket ez a csaj, és mondja, hogy nagyon királyok vagyunk, meg minden, és van 3 rajongónk. Van ez a csaj, van ez a rövidnadrágos srác, aki azt mondja, hogy írjuk alá a nadrágját, igen, és van ez a idősebb férfi, aki azt mondja, hogy felidéztük neki a gyerekkorát, úgyhogy ez egy tök aranyos kis részlet. Itt ezek az emberek pedig más-más trénereknek a rajongói. Ő például Surge hadnagynak, ez a kislány, ez Sabrinának a rajongója, ez a csaj, ez Kogának a rajongója, ez a csávó itt a dojo-ban a mesternek a rajongója. Ez a kedvencem, ez a nő pedig a riválisunknak kutyának a rajongója, tehát nagyszerű, remek. Jó, igazából mehetünk is innen. Ennyi volt csak, amit szerettem volna bemutatni, és akkor végre megkezdődhet a postgame. Ahhoz el kell mennünk a szigetekre. Igazából még van 2 dolog, amit megcsinálhatnánk a fő kantóban, viszont tehát a legendásokhoz van köze, úgyhogy azt későbbre hagyjuk. Úgyhogy ja, menjünk akkor a szigetekre. A 2-es sziget az nem változott egyáltalán, a 3-as sziget egy kicsit, és az 1-es sziget az, ahol lényeges story-beli dolgok történnek, de most akkor először menjünk a 3-as szigetre, mert akkor először azt szeretném megmutatni, hogy itt mi változott. Igazából ez a kis barlang. Itt korábban csak egy kis aprócska kis szoba volt, és ez a csávó mondta, hogy itt elkezd ásni egy alagutat, és amint látható, most már kiásott egy nagy alagutat, és ennek örömére ad is nekünk egy aranyrögöt, úgyhogy ez csodálatos. És itt ki tudunk jönni Three Isle Portra, ahol lehet Pokémonnal találkozni. Viszonylag alacsony itt az encounter rate. Ki van bent? A Trump az tökéletes. Viszont ha jön Pokémon, akkor mindenképpen ugyanaz fog jönni. Itt egyfajta Pokémon jöhet. Pontosan Dunsparce. Ami azért király, ez az első második generációs Pokémon, amivel találkozhatunk. Ez azért király, mert igazából legtöbb esetben Dunsparce az egy ilyen meglepően ritka Pokémon. Tehát a legtöbb játékban viszonylag kevés helyen található meg, és ott is alacsony százalékban. Szóval azért jó, hogy van legalább egy olyan hely, ahol mindenképpen Dunsparce jön. Még 8 darab ultralabdám van, úgyhogy kapjuk el ezt a Dunsparce-ot. Ez az első-második generációs Pokémon, amivel találkoztunk, úgyhogy végül is miért is ne kapjuk el. 3-as boxba ment, ahol nem oda akartam, hogy menjen, de mindegy. Most már jó lesz az ott.
És akkor menjünk is az 1-es szigetre. Mert itt van a feladatunknak a lényege. Azt meséli nekünk itt Celio, hogy egy gépet készít, hogy más régiókból is tudjunk cserélni Pokémon edzőkkel. Viszont még nincsen teljesen kész a gép, még hiányoznak bizonyos alkatrészek, és ebben kell nekünk segíteni neki. Úgyhogy tegyünk is így. Ó, Firo. Nincsen, gondolom Ripelem már nincsen, mert arra nem volt pénzem mi. Nem úgy tűnik. Viszont amúgy akkor ezeket az itemeket odaadhatnánk. Van 2 leftoversünk. Kinek van a legtöbb HP-ja? Hát úgy látom, hogy Taylornak, de neki már van egy jó kis Mystic Waterje, úgyhogy jöhet egy Monroe-nak, neki van a második legtöbb, és akkor Eisenhowernak. És mondjuk Amulet Coint adjuk oda... Hát adjuk oda Trumpnak. Ja nem, miért Trumpnál mi van? Ja, Oranberry. Hát... Jó, hát azt elvehetjük tőle igazából. Jó kis Amulet Coin. És akkor már csak azért, hogy legyen mindenkinél valami, neki adjuk oda az Everstone-t. És akkor egyel kevesebb Pokémonnál kell azzal bajlódni, hogy minden szintlépésnél meg kell gátolni az evolúciót végül is. Úgyhogy végül is nincsen ezzel probléma. Szerintem jó lesz az így. Engedjetek már át. Lényeg az, hogy erre el kell jönni. Ugye itt már jártunk. A 7. és a 8. gym között. Pár résszel ezelőtt. Viszont most ezek a rakétacsapat tagok végre nem csak itt állnak, hanem ténylegesen meg is küzdenek velünk, úgyhogy győzzük is le őket. Mert győzzük le őket. Nem tudom, amúgy most valamiért nem tudom, hogy miről beszéljek, mert volt már egy pár hét mióta legutoljára felvettem nem utó kommentárral részt. És így közben már kimentem a gyakorlatból. Úgyhogy most így megint egy kicsit nehezemre esik egyszerre játszani és értelmesen kommentálni állandóan közben. De most itt bejöttünk ebbe a kis barlangba, és itt kell végig menegetnünk. Na, egy újabb második generációs Pokémon. Hát akkor miért ne kapjuk el őt is? Még van labdám. Úgyhogy még el tudok kapni mindent. De... Vagy nem mindent, még el tudok kapni egyes Pokémonokat. De nem fogok minden létező Pokémont elkapni most már. Ja, bakker kell a strength. Fú, de jó. Nem tudja már senki a strength-et, mi? De nem akarom nekik megtanítani. Jó, akkor ki escape rope-ozunk, ha olyanom még van. Van. És akkor elhozom Miss Nidot, mert nem akarom senkinek megtanítani a strength-et. És akkor őket mondjuk áthelyezhetjük a 2-es boxba, mert én ide szánom a tök random Pokémonokat. Ők egyébként a trade-ből kapott Pokémonokat, tehát lehet őket is külön el kéne választani a többiektől. De igazából nem annyira sokat számít ez a PC rendszer. Igazából tök lényegtelen, most annyira nagy csaták nem lesznek. Tehát nem annyira sokat számít, hogy kinek a helyére rakom be Miss Nidot. Úgyhogy akár akkor Garfieldnak a helyére is jöhet. Fú, már azt hittem, hogy nem fog jönni egyáltalán Pokémon ezen az úton. Most így elég sokat mentem a fűben, és nem jött Pokémon. Tehát azt hittem, hogy már nem is fog jönni egyáltalán. De egyébként továbbra is be lehet jönni, meg felgyógyulni. Meggyógyulni, felgyógyulni, felhílelni a Pokémonjaidat. Úgyhogy most ezt csak a PP-k véget megcsináltam. Benne hagytam a szemöldökét az ize véget. Miért most megint azt hiszi, hogy jó. Néha van ilyen, hogy beakad valamelyik gomba billentyűzetemen, vagy nem tudom, hogy nem tudom, hogy mi okozza ezt. Nem annyira gyakran fordul elő, szóval igazából nem néztem utána, mert annyira nem zavar.
de néha van ez, hogy így azt hiszi, hogy a felfelét nyomom, pedig nem nyomom a felfelét. Ez ilyen havonta egyszer fordul elő, szóval igazából nem zavar, meg tudom oldani azzal, hogy megnyomom még egyszer azt a gombot. Tehát igazából tényleg annyira nem zavar, hogy erőt fordítsak arra, hogy utána járjak, hogy mitől van ez. De hogyha valaki tudja, hogy mitől fordulhat ez elő, akkor az megírhatja nyugodtan a komment szekcióban, nem fogok érte megharagudgatni. Ezt toljuk lefele, mert különben nem tudunk elmenni. Fú, de jó lenne, ha lenne pénzem Reaperre amúgy, mert nincsen. És már mondjuk azt a Nagitot eladhatnám, és akkor már jó lenne. De akar a franc itt minden második lépésben Slugmával találkozni, Slugma Balls. Menjünk szépen végig a létrákon, hát ez nagyon jó irányba mentél, hülye gyerek. Itt ezzel a részével a játéknak nem vagyok annyira... Hát nem azt akartam mondani, hogy nem vagyok annyira tisztában, de tisztában vagyok vele, csak nincsen annyira teljesen berögződve, mint a főjáték, mert a postgame-et azt összesen 3-szor csináltam meg, úgyhogy kb. 15-ször végigjátszottam már ezt a játékot. Nem feltétlenül tartom ezt a világ legjobb postgame-jének, igazából... Hát nincs is vele különösebb problémám, itt egyébként ilyen braille írás van. Így tapogassátok meg a képernyőt, hát ha el tudjátok olvasni. Tehát igazából nincsen különösebb problémám ezzel a postgame-mel, csak nem tartom annyira szuper-hiper különlegesnek, hogy minden egyes alkalommal kedvem legyen megcsinálni. Na de, itt felvettük a Rubintot, ami az egyik olyan hozzávaló, vagy mi alkatrész, ami Celionak kelleni fog. Úgyhogy igazából mehetünk is ki innen. Elhasználom a maradék escape rope-omat, mert nem akarok én kitántorogni. Már mondjuk megmutattam nektek, hogy hol van a kiút. És hogyha ezt elhozzuk ide Celionak, egyébként a másik tárgy egy Zafir lesz, amit meg kell szereznem még. Úgyhogy a jobb alsó sarokban most a jelvények helyett ez a két tárgy van, hogy azt mutassam, hogy ez a postgame questline-nak a lényege, hogy ezt a két tárgyat meg kell szerezni, úgyhogy az lesz most a sarokban, mert a jelvények azok már ugye rég megvannak. Odaadjuk neki a Rubintot. És azt mondja, hogy nem Williamet akarom felvenni, hanem Garfieldot visszavenni. Tehát azt mondja nekünk Celio, hogy menjünk el meglátogatni a többi szigetet, és adott nekünk most egy ilyen jegyet, amivel a 4-es kötőjel 7-es szigetet is el tudjuk érni. Úgyhogy most menjünk el azt a 4-es szigetre, ahol most ismét kutyába botlunk bele, és így elkezd reklamálni, hogy miért másoljuk őt, hát ez nagyszerű. De ezt nem szeretem mondjuk ebben a postgame-ben, hogy a hülye HM-eket kell továbbra is használni. Akkor vegyük vissza a Miss Nidot, mert úgy tűnik még szükség lesz rá. Adjuk el a Nagitot, mert igazából más nem nagyon tudok vele csinálni. 2 Nagitom is van ráadásképpen. És vegyünk Max Repelt. Mennyit tudok venni? 28. Vegyünk 10-et. Annyi most egy darabig elég lesz. Adott nekünk egy jó kis matricát, amiért bekerültünk a Hall of Fame-be. Ott van a bal felső sarokban egy csodálatos kis matrica. Hát ez nagyszerű. Köszönöm szépen. Itt van Lorelai-nak a háza, aki ugye az Elite 4-esnek az egyik tagja. És ebben az az érdekes, hogy lehet majd rematchelni a Pokémon ligával, ami majd a fináléja lesz az egész végigjátszásnak, és akármennyiszer lehet rematchelni, és egy idő után adott, tehát hogyha bizonyos mennyiségszer rematchelsz az Elite 4-es ellen, akkor egyre több plüss kerül Lorelai-nak a házába. És akkor maxolódik ki, amikor 200-szor legyőzöd az Elite 4-est.
amit én nem fogok megcsinálni, mert győzze le az Elite 4-est 200-szor az, akinek 6 anyja van, vagy akinek 200 anyja van. De, ja, tehát érdekességképp, ha gondolt... Tehát van róla videó, hogy hogyan néz ez ki. Ha megtalálom, akkor belinkelem a leírásba, hogy meg lehessen nézni. Ez pedig a Daker, ide már 2 Pokémont is be lehet rakni, és hogyha kompatibilis az egg groupjuk, akkor akár tojást is tudnak létrehozni, tojást is tudnak nemzeni. Ugye ehhez az kell, hogy ugyanabban az egg groupban legyenek, és az egyik nőstény legyen, a másik meg hím. És így párzással is lehet új második generációs Pokémonokat szerezni. Ugye főleg nem főleg, hanem kizárólag a második generációs baby Pokémonokat lehet úgy, hogy első generációs Pokémonokat breedelsz. Hát én ezt most nem fogom megcsinálni, mert igazából nincsen annyira nagy szükségem rá, csak mondom, hogy itt van a lehetőség. Ők pedig megtanítják a Body Slam-et. Hát majd meglátjuk. Lehet, hogy érdemes lenne megtanítani valakinek a Body Slam-et, de jelenleg nem szeretném senkinek megtanítani igazából, úgyhogy egyelőre hagyjuk. Vegyük ki Madisont, mert itt szükség lesz egy másik HM-re, ami Madisonnak mehet majdan. Stardust. Hú, de jó. És itt van egy újabb jeges barlang, Icefall Cave, ahol ismét újabb második generációs Pokémonokat lehet szerezni. Ugye lényegében ennek az egész postgame-nek az a lényege, hogy Pokémon Ruby és Sapphire-ben, na például itt egy Swinub. Hát őt mondjuk most nem kapom el. Csak most azért nem használok Ripelt, hogy mutassam, hogy milyen jó kis Pokémonok vannak itt. Nem tudom, ilyen indokolatlanul alacsony szintűek Mondjuk Swinubot azt pont elkaphatnám, mert az egy 3 tagból álló evolúciós vonal elején áll, tehát lehet érdemes lenne. Hát, nem tudom, igazából gondolkoztam rajta, hogy itt a postgame-ben variálni kellene a csapaton, viszont így nem nagyon vannak olyan Pokémonok, amikre azt mondanám, hogy nagyon érdemes lenne leváltani valakit a jelenlegi csapatból. Most kirakom a képernyőre, hogy kik azok az új Pokémonok, akik elérhetőek számomra most, hogy a nemzeti Pokédexet megszereztem. Kik azok, akiket betehetnék a csapatba. Ezeknek egy nagy része baby Pokémon, amiket nyilván nem fogok használni, mert azért van egy határ. És ha ezeket kivonjuk, akkor lényegében ami marad, abból amit érdemes lenne használni, Swinub meg Larvitar. De mindkettőnek ugye legalább az egyik típusa egyezik Eisenhowernek a típusával, aki a kedvenc csapattagom. És nem igazán, nem annyira lenne kedvem Eisenhowert lecserélni. Hogyha nagyon szeretnétek, hogy valamelyik második generációs Pokémont betegyem a csapatba, hát akkor meg lehet szavazni a komment szekcióban, meg lehet engem győzni, de jelenleg én úgy gondolom, hogy nem sok értelmét látom ezeket a Pokémonokat berakni a csapatba. Sajnos. Azt a tárgyat én hogy a picsába szedem fel amúgy? 40-es szintű Zubat. Meg azt sem szeretem, hogy ilyen indokolatlanul alacsony szinteken vannak a második generációs Pokémonok itt. Tehát így sokkal alacsonyabb szinteken, mint az itt elérhető első generációs Pokémonok. Egy Delibirdet azért elkapok, ez jó kis Mikulás Pokémon. Mondjuk ha nem marad benne a labdában, akkor... Jó, másodszor benne maradt. Ha két labdából kitört volna, akkor én nem kaptam volna el. HM07 Waterfall, ezért jöttünk igazából. Itt ha valamelyik jeges izére jól lépünk rá. Nem így. Tehát van egy adott olyan jég tájjal, aminél ha pont annál esel le, akkor fel tudod szedni azt a tárgyat, de nem ez az. Akkor gondolom ez. Nem. De most már mindegyiket megpróbáltam, szóval akkor most azt a tárgyat én nem tudom felszedni egyáltalán, vagy mi a helyzet? Vagy csak hülye vagyok? Az is megeshet elég könnyedén.
Ja, várjál, itt. Igen, itt. Never melt ice. Na, az például egy tök hasznos tárgy. Az növeli a jégtípusú támadásoknak az erejét. Most igazából csak Taylornak van jégtípusú támadása, úgyhogy neki nem adom oda, mert neki a Mystic Water az többet használ. Én úgy gondolom. De ha lenne más Pokémonom, akinek van jégtípusú támadása, akkor elgondolkoznék rajta. Jó, akkor menjünk innen. És az a lényeg, hogy itt fel kell menni a vízesésen, de ahhoz először meg kell tanítani valakinek a Waterfallt. És pont ezért hoztam el Madisont, mert neki meg tudom tanítani. Igazából tök mindegy, hogy minek a helyére, Bubble-nek a helyére megfelel. És akkor felmegyünk a vízesésen. Ugye ebben a generációban még nincsen olyan, hogy physical special split, most nem akarok senkit összezavarni, de hogy ugye mindegyik támadásnak megvan, hogy fizikai vagy speciális, és ez negyedik generációtól a konkrét típus, vagy a konkrét támadástól függ. Ebben a generációban viszont még a támadásnak a típusától függ, ezért minden víztípusú támadás speciális. Ezért ebben a generációban a Waterfall az gyakorlatilag csak egy gyengébb szarf. Úgyhogy ezt nem annyira érdemes főbb csapattagnak megtanítani. És itt van Lorelei, aki nagyon küzd a rakéta csapatos köcsögök ellen, akik annak ellenére, hogy Giovanni azt mondta, hogy feloszlatja a rakéta csapatot, azért ők még így keverik itt a bajt. De nem probléma, simán el tudok velük bánni. Igazából még jobban is el tudok velük bánni, mert már nincsen meg a főnökük. Tehát most már sokkal kevésbé organizáltak. És most Lorelei az itt fenyegetőzik, hogy a lapraszával lefagyasztja őket, azért nyugodjál már le egy kicsit. És itt elmondja nekünk, hogy ezeken a szigeteken nőtt fel. Úgyhogy igazából ez egy tök aranyos részlet, hogy így egy ilyen... Tehát így érthető, hogy miért jégtípusú specialista lett Lorelei-ból, hogy úgyhogy itt a jeges barlangnak a közelében nőtt fel. És igazából egyébként ami szükséges ahhoz, hogy az Elite 4-es rematchet megkezdhessük, az megvan már. Viszont ők azért elég magas szinteken lesznek. Meg még van bőven teendőnk, úgyhogy... Tehát csak mondom, hogy aki csak a rematchekkel foglalkozik, az igazából az egyetlen, legjobb tudomásom szerint legalábbis az egyetlen kötelező, requirement, mi az magyarul? Várjál, mindjárt mondom, az egyetlen nem elvárás, az egyetlen... Fú, bakker, nem jut eszembe az a szó most magyarul. Az egyetlen kötelező dolog. Most kajak nem jut eszembe az a szó magyarul, úristen. Tehát az egyetlen dolog, amit kötelező elvégezni ahhoz, hogy megkezdődhessenek az Elite 4-es rematchek, az, hogy el kell jönni ide, és meg kell látogatni Loreleit. És most igazából a házában is meg tudjuk látogatni. Ja. Ha. Jól van. Akkor igazából ezzel a szigettel már végeztünk is. Még van hátra 3 sziget. Nem annyira nagyon hosszú ez a postgame, szóval igazából 1-2 rész alatt azért meg lesz. Úgyhogy akkor menjünk most az 5-ös szigetre. Még ezen a szigeten körbenézünk, aztán igazából a mai résznek hamarosan vége is lehet. Hát vannak ilyen érdekes figurák, nem tudom, hogy mi a helyzet itten. Five Island. Na most lerakom Madisont a csapatból, mert most szeretném, hogy legyen egy üres hely a csapatomban. Ezt a Delibird-ot, ezt rakjuk már át innen. Tehát most szeretném, hogy legyen egy üres hely a csapatban, mert hát mindjárt meglátjátok, hogy miért igazándiból. Ó, az milyen szakács, mert a Szent Annán láttuk ezeket a szakácsokat utoljára. Water Labyrinth. Vízlabirintus. Hát ez nagyon nagy labirintus volt tényleg. Valóban. Nem is tudom, hogy... Lehet, hogy akkor nem is azon a szigeten van az, amire én gondolok. Vannak itt mindenféle
festő művészek, mindenféle új trénerek előfordulnak itt. Előfordulnak, viszont előfordulnak, megfordulnak, megtalálhatóak itten. Itten ezeken a szigetekön. Úgymond. Nem biztos, hogy nagyon jó helyre jövök most. Lost Cave. Ja, ez egy ilyen labirintusos barlang-szerű képződmény. Akkor most egyébként nem oda megyek, ahova szerettem volna. Lehet, hogy az akkor másik szigeten van. De... se baj. Nézd, egy ilyen labirintusos dolog, hogy... most, ha bemész, akkor visszarak ugyanabba a szobába. Tehát az a lényeg, hogy itt most a jó utat kell választani, és hogyha nem a jó utat választod, akkor visszadob. És igazából fogalmam nincsen, hogy mi a jó út. Jobbra fel... Most igazából csak tippelek. Nem. Jobbra... fel... Fel még egyszer. Nem. Akkor jobbra... fel... le... Igen. Nyírbáljuk ki még ezeket az embereket is. Hát ezek a natuk annyira nem... nem úgy tűnik, hogy nagyon támadni akarnának. Hát jó, mondjuk a Future Sight-ot azt bekaptuk. Jó. Ezek az emberek egyébként, tehát a trénerek, akik vannak itt a szigeteken, ezek így egész jó XP-ket adnak, meg egész jó pénzeket is néha. Úgyhogy itt a grindolással már majd nem lesz annyira nagy probléma a játék végén. Akkor jobbra... Oh, Haunter. Wow. Oké, tehát jobbra föl, le, jobbra, nem, jobbra, föl, le, föl, hát ez egy tárgy, ez Sea Incense, az is növeli a víztípusú támadásoknak az erejét, mint a Mystic Water. Nem, akkor jobbra, föl, le, megint le, jobbra, balra. Le, jobbra, jobb, fel, oké. Itt is van. 5 kerestük igazából. Selfie-nek hívják, remek neved van. Őt kell megmentenünk lényegében, azért jöttünk ide. Mert hogy ő így elveszett, és akkor őt most megmentjük. Szépséges módon. De miért nem akarsz belehalni amúgy egyből a vizébe? Earthquake-be, barátom. Nem gondolod, hogy az úgy jó lenne? Van... Mit akarsz? Ja, ez ilyen csicska ez az ember, hogy... Akkor amúgy tök fölöslegesen raktam le a PC-be a 6. csapattagunkat, Garfieldot. Tehát tök fölöslegesen jöttem oda 5 Pokémonnal, amikor igazából nem ez a... Nem ez az a hely, ahova akartam menni. Ez... ha jól tudom, akkor ez úgy működik, hogy random kéri, hogy mutassunk neki egy Pokémont. És az így bizonyos lépésenként változik, hogy milyen Pokémont kér. Szóval lehet, hogy mire elmész már a Pokémonért, amit mondott, addigra már egy tök másikat fog kérni. De most megnézzük, hogy most ez honnan jött elő az ember, Sebastian? Kaptam ezért egy Nugitot. Jó, tehát hogyha jó Pokémont mutatunk meg neki, akkor ad nekünk valami jutalmat érte. Hát ez egy nagyszerű mellékküldetés volt, csak 1 millió évig szenvedtem ott a barlangban. Na mindegy. Akkor, hát ott a trénereket ott a barlang körül nem győztem le, akkor legközelebb azzal fogjuk kezdeni, és legközelebb folytatjuk a szigetek felfedezését, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, jó éjszakát!